Az öregem egyszer írt egy levelet a sítről. Azt írta, ha nem akarom úgy végezni, mint ő, tartsam távol magam a balhéktól, a nőktől, meg az anyagtól. A gond csak az, hogy sok minden más már nem marad. Ha nem teszed, ne tedd már le! Lelülek, mint egy kukám! Nem mondom még egyszer! Tedd le! Tedd le! Hol van? Szétugom a pofára! Kinyílok, te ócska locsó, bazd meg! Azt kérdeztem, hol az a kibaszott anyag? Ide, azt a kibaszott anyagot! az anyagot, bazd meg! Te vagy, bazd meg! Isten az atyám, lelülek, mint egy tekkes kutyát! Hol van az a kibaszott anyag? Mutasd meg, hol van, te rohadt! Hol van az anyag? Hol van, azt kérdezted? 10 évig úgy éltünk, mint a királyok. Egyszer ennek is véget kellett érnie. De volt idő, mikor én meg a szép fiú kezünkben tartottuk a világot. Egyébként meg szarok rá. Inkább legyek valaki csak egyetlen napra, mint egy nagy senki egész életemben. Délkelet-London néhány évvel korábban. Mi a szar ez? Learjet. Az egyetlen utitárs. Légy valaki. Én csak egy valamit mondhatok. Maguk még visszafordulhatnak, ha akarnak. De egy úri hölgy sosem vonja vissza a szavát. Most mondom, kisanyám, hogy nem én fújtam meg a pénzed. Már nem fogad fel? elvette. Semmi baj. Szállj le az anyámról, Joe! Majd megoldom. Húzz innen, kölyök. Fogadj szót a nyucinak. Ha csak egy ujjal hozzáérsz, megöllek. Kopj le, te seggfej. Légy valaki. Mi van? Igenis leszek valaki, és tönkre teszlek. Nem leszel te senki. Ahhoz te kevés vagy, fiam. És most húzz a picsába. A tököm tele van veletek, érted, te kurva? Elegem van a fiadból, meg belőled. A faszom ki van, érted, te ribanc? Ócska locsó vagy, érted? Most mit csináljak, Jim? Nagy szarban vagy, fiam. És le is vagyok égve. Ha elviszel nekem valamit, én segítek neked. Vidd el a táskát az emberünknek, és ha bármi gáz van, csak keresd a szép fiút. Ezt értem, Jim. Csak azt mondd meg, mi van a táskában. Vajas keksz. Na, kösz szépen. Biznisz. Magyar hangok. Rába Roland, Forgács Péter, Revicki Gábor, Hámori Eszter. Fényképezte Damien Bromley.
Írta és rendezte Nick Love. Ügyes kislány vagy, de most húzzál szépen. Tűnés. Az az én táskám? Hé, kölyök! Nekem hoztad azt a cuccot? Igen, Mi a neved, kölyök? Frankie. Frankie kölyök, igaz? Ez a tiéd. És hogy kerültél bele? Csak szívességet teszek Jimmynek. Azt mondta, jó gyerek vagy. Belenéztél a táskába? Mik a terveid? Nincsenek. Na gyere velem, kis haver. Nyilván furcsálják, hogy kerül egy ilyen alak a spanyol tengerpartra. Tervezd. Charlie sosem a pénz érdekelte, csak a hatalom, amit a pénzzel szerzett. Ki a fene hibáztathatná ezért? Egyszerűen imádta ezt az életformát. Ott maradsz! Ne bámulj, bazd meg a kurva anyádat! Rohadtul meg tudom érteni. Ez az ember a vízen járt, amihez csak nyújt arannyá változott. Még a vaj is magától kenődött fel a kenyérre. Ennyire fasz a csávó volt. Mi a szarért volt erre szükség, te eszement barom? Mindent elbasztál! És tényleg mindent el. Mindenki tudta, hogy a pekemi négyek csinálták a balhét. Hajtóvadászat indult ellenük, de a rendőrséget túlságosan lekötötték a piti csalók és a drogos zsebtolvajok. Így aztán Charlie és az embere lazán átjutottak Spanyolországba. Én megmondtam, ez az ipse a vizen is tud járni. Tudsz vezetni, nem? Ez a fasz a hely, fiam. Nézd csak körül. London ehhez képest egy nulla. Mondok én neked valamit. Terítsd ki a kártyáidat, és még a klubomban is dolgozhatsz. Na, mit szólsz? Tetszik. Okos. Szevasz, öreg, minden oké? Igen, Charlie. A helyi kubis tricie. Kell egy kurva? Még sosem volt kurvám. Még sosem? Majd én intézek neked egy fubalaórát. Charlie, Ronnie! a csomagtartóban van pár rekesz francia pezsgő. Szuper, majd átküldök érte egy kislányt. Este átjössz? Na, végre kimenőt kaptam az asszonytól. Ronnie, Frankie, Ronnie. Shirley megint vásárol. Ha látod, mondd meg, hogy üdvözlöm. Megmondom, akkor később Még beszélünk. találkozunk. Na gyerünk, taposd bele. Négy csak sör, Nora! Szia, Charlie. Szórod a vénember pénzét? Öreg lány, friss hús a láthatáron. Bemutatsz a kisfiúnak? Persze, Frankie kölyök. Szexi. Láttam Lorát. Mérgében vásárol. Nagyon be van pöccenve rád. Na, húzzunk innen. Úgy érted, most rögtön? Tapos már a gázba az istenit. Hát itt vagy, te mocskos disznó! 3 órán át vártalak az éjjel, hol voltál? Csak egy mocskos dél-londoni gangster vagy, és játszod itt a helyi menőtes strici. Egy utolsó piti zsebtolva is menő Indulás. nálad. Ha egy ujjal is hozzáérsz, hulla vagy. Rá sem néztem, esküszöm. Nyugi, nem mondtam komolyan. Ő Carly, a társam csaja. A haver Gibraltáron van, de fogadj el egy tanácsot. Az Ipse nagyon féltékeny, a csaj meg nagyon... Szóval érted? Eszedbe ne üsson. Szóval, mihez kezdjek én veled, kisfiam? Tudod mit? Lesz egy buli a klubomban este, leszel a sofőröm? Persze, simán. Kapsz tőlem egy kis aprót, vegyél magadnak valami rendes ruhát, aztán gyere vissza, értem. Szia, Charlie. Te meg ki vagy? Carly, bemutatom a Frankie gyereket, ő lesz a sofőrünk este.
nézel ki, mint aki a Grand Slamre készül. Szerintem meg nagyon cuki vagy. Hello, édes, hogy vagy? Szevasz. Hello. Charlie! Gyere, édes, hacsmáloljalak el. Azt akkor de jól nézett ki. Ma a vendégeim vagytok. Hello, kis cicám. Később még beszélünk, édes. Mit iszol? Nekem mindegy. Menj, táncolj egyet, addig hozok piát, jó? Egy baby csemet kérek. Meg lesz. Na, hogy tetszik, kölyök? Jó a buli, ezt kap ki! Jól csinálod, Charlie! Beszarás, öregem, Fred Astaire-től tanultam ezt a figurát. A gyerekkölyök bemutatnak pár embernek. Na végre, hogy itt vagy, Ronnie! Charlie! Jö, itt vagy, öregem. Táncoljatok, gyerekek! Jó a buli, mi? Szuper! Érezd jól magad, öregem. Mesél tovább, mi lett a vég? Danny, bemutatom Frankie gyereket. Frankie, Danny. Frankie, Ronnie, Frankie, már találkoztatok. Ezek mind jó srácok. Hogy mint kölyök? Kösz szépen, jól, Ron. Én vagyok Ron. Na figyelj, Danny, Ronnie spanyol. Ronnie meg Sam haverja. Sam pedig a társam, és most Gibraltáron van üzletügyben. Világos? Honnan jöttök is, haver? A semmiből. Vicces fiú. Az én sörni egészen rátkattant. Ronnie és Danny állítólag azért menekült el, mert felnyomtak egy széfet, de rávasztak. Az igazság viszont az, hogy a feleségük, Shirley és Nora a kommandósoknál is rosszabbak. Azok zavarták le őket ide. Hé, taxi! Így is van, gyerekek. Igyatok, pesgőt mindenkinek. Frankie, láttál már ilyet, kisfiam? De Charlie, az meg kicsoda? A polgármester. Hello! Szabad egy pesgőt, uram? Köszönöm, már van. Ő itt a legnagyobb kutya. Vigyél nekik pesgőt, jó gyerek vagy. Frankie, itt vagy még velünk, kölyök? Igen. Figyelj, miért nem maradsz itt egy ideig? Tudnánk használni egy sofőrt. Tényleg? Még szép. Felveszlek a fizetéslistámra, a te gondod a Mad Joe. Kivéve, ha vissza akarsz menni Angliába. Nem is tudom, mit mondhatnék, Charlie. Akkor nem mondj semmit. Még meg kell, hogy tanítsalak vezetni. Most te jössz. Hola. Hola! Két sört kérünk. Legszívesebben kikapnálak onnan, és jól segbe kurnálak. Két sört kérünk. Ja, és kislány, nem szopnád le a vonómat? Az az érzésem nem megy, mert ott ül az apukám, aki zokon venné. Mit mozog? Nem fizetni ki számla? Ne taperolj, haver. Szenyor, fizetni Sokat kell képzelsz számla? magadról, bazd meg. Te csak egy Kérem csicska a pénzt vagy. a számláért. Magadat taperolj, csezd meg, és kérem, neked tiszta fizessen. tányért hozzá. Megérted? Nem, Te szenyor. baszod? A kurva anyádat. Ez meg ki a fene? Hát a társam Szögelj meg a kurva életbe, menj anyádba, hülye köcsög! Menj a picsába! Semmi! Nagy voltál! Jó